apám, volt anyám, volt Istenem, volt hazám, volt bölcsöm, leszem fedőm, volt csókom, volt szeretőm. Elvették az életem, mi maradt? Az is sérelem, egy emberöltő, s így vagyok, adtam, semmit nem kapok. Radnóti Miklós, nem tudhatom. Nem tudhatom, hogy másnak a tájék mit jelent. De nékem szülőhazám, itt a lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyerekkorom világa. Belőle nőttem én, mint fatörzsből gyönge ága, s remélem, testem is majd e földbe süpped el. Itthon vagyok, s ha néha lábamhoz térdepel egy-egy bokor, nevét is, virágát is tudom, tudom, hogy merre mennek, kik mennek az úton, s tudom, hogy mit jelenthet egy nyári alkonyon a házfalakról lecsorgó vöröslő fájdalom. Ki gépen száll fölébe, annak térképet állj, s nem tudja, hol lakott itt Vörös Márti Mihály. Annak mit rejt a térkép? Gyárat, s vad laktanyát, de nékem szöcskét, ökröt, tornyot, szelít tanyát. Az gyárat lát a látcsövön és szántóföldeket, míg én a dolgozót is kidolgáért remeg. Erdőt, füttyös gyümölcsöst, szöllőt és sírokat, a sírok közt anyukát, ki halkan sírogat. S mi föntről pusztítandó vasút vagy gyárüzem, az bakterház, s a bakter előtte áll, s üzen, piros zászló kezében körötte sok gyerek, s a gyárak udvarában komondor hempereg. És ott a park, a régi szerelmek lábnyoma, a csókok íze szemba, hol méz, hol áfonya. És az iskolába menvén, a járda peremén, hogy ne feleljek aznap, egy kőre léptem én. Ím itt e kő, de föntről e kő se látható. Nincs műszer, melyel mindez jól megmutatható. Nem tudhatom, hogy másnak a tájék mit jelent. De nékem szülőhazám, itt a lángoktól ölelt kis ország, messzeringó gyerekkorom világa. Magyarország 1920.
Június 4-én írta alá Trianon kastélyban az első világháborút lezáró békét. A trianoni békeszerződés gazdasági, társadalmi hatásait tekintve a magyar történelem legsúlyosabb tehertétele volt. A trianoni békeszerződés az első világháborút Magyarország, mint az osztrák-magyar monarchia egyik utódállama és az Antant, Nagy-Britannia, Franciaország, Olaszország között lezáró békeszerződés, amely többek között meghatározza Magyarország és Ausztria, Románia, valamint az újonnan létrejött Csehszlovákia és a szerb-horvát-szlovén királyság új határait. A szerződés Magyarország, Magyar Királyság új határainak megállapítása mellett korlátozta a magyar hadsereg létszámát 35 ezer főben, megtiltotta légierő és nehéz fegyverek tartását. Tartalmazta az akkor létrejött népszövetség alapokmányát is. 1920. június 4-én írták alá a Nagy Trianon kastélyban a franciaországi Versailles-ban. Földebotkő, földedre hullva, kicsi országom, újra meg újra hazajön a fiad. Messze tornyokat látogat sorba, szédül, elbusong, s lehull a porba, amelyből vétetett. Mindig elvágyik, s nem menekülhet, magyar vágyakkal, melyek elülnek, s fölhorgadnak megint. Tied vagyok én nagy haragomban, nagy hűtlenségemben, szerelmes gondban, szomorúan magyar. Fölhajlott kő, búsakaratlan, kicsi országom, példásarakban a te orcádra ütök. És jaj, hiába, minden, ha szándék, százszor földobnál, én visszaszállnék, százszor is, végül is. Keblünkből letiltották, leszaggatták a három színt, keblünkből beljebb vándorolt, befogadták szíveink. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, ameddig zöld el a létfüve, lesz jel, mi eszünkbe juttató, hogy hitünk hol van, hol hazánk, hogy hova, hogy kihez tartozunk, s kié a föld, hol elsüllyedt koporsunk, ha meghalunk. Hogy életünk sivatag, hogy vérbe mártott kép a táj, s a lépett tag, utána sír, utána fáj. Ameddig piros lesz a vér, ameddig fehér lesz a hó, ameddig zöld er a rétfüve, míg lesz magyar szív dobbanó. A békeszerződés eredményeképpen a magyar királyság elveszítette területének több mint kétharmadát. Területi rendelkezések.
Erdélyt Romániához, 1,5 millió magyar, Felvidéket Csehszlovákiához, 1 millió magyar, Bánát nyugati részét a szerb-horvát-szlovén királysághoz, 500 000 magyar, keleti részét pedig Romániához, Bácskát, Muraköz, Dél-Baranyát a szerb-horvát-szlovén királysághoz, Kárpátalját Csehszlovákiához, Őrvidéket Ausztriához, 26 000 magyar. Magyarország területe 228 négyzetkilométerről 93 000-re csökkent. Lakossága 18,2 millióról 7,6 millióra. 3,3 magyar került határon kívülre, ez a magyarság egyharmada. Az elcsatolt területek feleszi magyar település volt. A békeszerződés során az országhatárok megvonása még nagyjából sem követte a nyelvi vagy nemzetiségi határokat. Sok esetben egységes tömbben élő magyar lakosságú területeket is elcsatoltak. Mintegy 3,3 millió magyar lehet kívül az új magyar állam határain, azaz magyarok kerültek szülőföldjükön kisebbségbe. Volt egyszer egy ország, ahol élt a magyar. A Kárpátok védték, ha jött az ivatar. Az idők folyamán ráéheztek mások, széjjel darabolták Nagy Magyarországot. Akartuk mi élők, tehetünk mi róla, felelős mindezért a vén Európa. Széttépték országunk sok millió szívet, kisebbség nemzetünk öt országban így lett. Ki kérdez ma minket, jó nektek így élni? Kinek van jogában szíveinket tépni? Trianon csínlődi hat ország magyarja, köztük nem sok akad, aki így akarja. Fel is sorolhatom, a szép Kárpátalja, lakossága magát ős magyarnak vallja. Ott nyílt meg számunkra a Kárpát-medence, ontotta a magyart az áldott verecke. Ezer éves múltat biztosított nekünk, s mi erre a múltra mindig büszkék leszünk. De megjelent Trianon, és sorsokkal játszva, csodás országunk darabokra vágta. Szólt, mindig voltak nagyot álmodók, a nincsből is várat építők, az el nem csüggedők. Hány gondolat is mennyi szív, ami századok múltán is tenni, most is új erőt ad és lehesít, nagyjál így megint, bárcsak értenénk a múlt intő szavát. Ébredéset, jelzést, mit csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy áldott itt a föld. A hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, voltunk és jövök. Minden hozzáfűz, ám a bennünk tested ölt, így lesz ez örökké. Hány nagy gondolat és mennyi szív, ami századok múltán is tenni hív, most is új tavaszt vár és jót remél, hogy fel ne add, hogy éj. Nem a gyűlölet, a gyávaság, csak a szeretet az, ami visz tovább, hogy szebb napokban is mindig lásd mások fájdalmát, bárcsak értenénk a múlt intő szavát. Az ébredéset, jelzést, mit csak szívünk lát. Jöhet bármi, te mindig tud, hogy áldott itt a föld. A hömpölygő folyók, az erdők és mezők. Ez az otthonunk, itt kell élnünk, voltunk és jövök. Minden hozzáfűz, ám
álma bennünk testet ölt. És a gyermeket azt kérdezném, miért vagy büszke rá, hogy miért szebbet állj bárminél. Taníts meg neki holdköltőink énekét, hogy miért él bennünk a hűség, a síron túl is meg. Szózat, hazádnak rendületlenül, légy híve, ó magyar, bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápos, eltakar. A nagy világon e kívül nincsen számodra hely, áldjon, vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. Ez a föld, melyen annyiszor apáid vére folyt, ez, melyhez minden szent nevet egy ezred év csatol. Itt küzdenek honért a hősárpád hadai, itt törtek össze a vigát hunyadnak karjai. Szabadság, itt el hordozzák vérez zászlóidat, s elhultanak legjobbjaink a hosszú harc alatt. És annyi bal szerencse közt, oly sok viszály után, megfogyva bár, de törve nem, él nemzete hazán, s népnek hazája nagyvilág, hozzád bátran kiállt, egy ezredévi szenvedés kért éltet vagy halált. Az nem lehet, hogy annyi szív hiába ont a vért, s keserben annyi hűkebel szakadt meg a honért. Az nem lehet, hogy ész erős, oly szent akarat, hiába sorvadozzanak egy átok súly alatt. S még jönni kell, még jönni fog egy jobbkor, mely után buzgó imádság epedez százezrek ajakán. Vagy jönni fog, ha jönni kell, a nagyszerű halál, hol a temetkezés fölött egy ország vérben áll, s a sírt, hol egy nemzet süllyed el, népek veszik körül, s ember millióinak a szemében gyász könnyül. Légy híve rendületlenül hazádnak, ó magyar, ez éltetőt, s ha elbukál, hantyával ezt akar. A nagy világon e kívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sors keze, itt élned, halnod kell. A trianoni tragédiára emlékezve június 4-ét a Magyar Országgyűlés 2010-ben a Nemzeti Összetartozás napjával nyilvánította. Az országgyűlés a törvény elfogadásával kinyilvánította. A több állam fennhatósága alá vetett magyarság minden tagja és közössége része az egységes magyar nemzetnek, melynek államhatárok feletti összetartozás, valóság s egyúttal a magyarok személyes és közösségi önazonosságának meghatározó eleme. Amíg a magyarság egészében megvan, az összetartozás tudata, az egymásért érzett felelősség, az önző egyéni érdekek és anyagi javak hajszolása helyett a nemzet érdekeiért vállalt szolgálat, addig ez a nemzet erősödik. Thank you.
nem kell róla beszélni, de mindig, mindig gondoljunk rá, mert nem lehet feledni, nem soha, amíg magyar lesz és emlékezett. Jog és igazság, becsület, remény, hogy volt nekünk egy országunk e földön, melyet magyar erőszerzett vitézül, s magyar szív és ész tartott meg bizony. Egy ezer évnek vére, könnyes, verejtékes munkája adta meg szent jussunkat e drága hagyatékhoz. Trianon gyászos napján, magyarok, testvéreim, ti szerencsétlen, átkos, rossz csillag alatt vírasztva járok. Ó, nézzetek egymás szemébe nyíltan, s őszintén, s a nagy-nagy sír fölött, fogjatok ma kezet, s esküdjetek némán, csupán a szívveréseivel, és a jövendő hitével egy nagy esküd, mely az örök életre kötelez, mely a munkát, a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadáshoz.